Erős vár a mi Istenünk. Szeretettel köszöntök mindenkit. Egy reggeli áhítattal kezdjük ezt a mai ünnepséget. Az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Ámen. Az Úr minden ösvénye szeretet és hűség azoknak, akik megtartják szövetségét és intelmeit. A te nevedért, ó Uram, bocsásd meg bűneimet, mert sok van. Azt az embert, aki féli az Urat, oktatja ő, hogy melyik utat válassza. Élete boldog marad, és utódai öröklik a földet. Ámen. A 25. Zsoltár néhány versével kezdjük ezt a mai áhítatunkat, amelyben hallhatjuk, hogy a Biblia itt is és másutt is gyakran beszél úgy az emberi életről, mint egy útról, vagy akár versenypályáról. Ha visszatekintünk az elmúlt tanévre, talán van, aki egy sétának, vagy kirándulásnak élte meg.
más valaki hegymászásnak, egy harmadik esetleg túlélő túrának. Szeptemberben többen azt gondolták, sose jön el ez a nap. Ma pedig sokan azt kérdezik, hogy tudtak ilyen gyorsan leperegni a hetek, hónapok. Az én idős nagymamám néha azzal fogad reggel, hogy fel kell kelnie, mert menni kell az iskolába. Ha ilyenkor mondom neki, hogy ő már nem jár iskolába, mert elmúlt 100 éves, először mindig megörül a hírnek. Ez szerintem nagyon aranyos. De emlékszem, hogy régebben azt is mondta, nem tudja, hova tűnt el 80-90 esztendő. Az idő múlása nagy talány. Az egyik kedvenc emlékem erről az évről, mikor úgy október táján, a 3. órán, most arra nézek, úgy dolgoztatok, hogy mikor az órámra néztem, már 15 óra 8 perc volt. Olyan odafigyeléssel dolgoztatok, hogy közben nem vettük észre, hogy vége az órának, a 8. órában. Soha nem fogom elfelejteni. Remélem, hogy mindötöknek van egy, vagy akár több olyan momentum, ami egy ilyen különleges emléke az elmúlt tanévnek. Az sem baj, ha nem a tanulásról szól, hanem a közösségről, a barátságról, vagy arról a szeretetről, ahogy szeretitek a tanítóitokat, vagy éppen ők benneteket. Ezek fontosak. Gyűjtsétek ezeket az emlékeket, akár fel is írhatjátok őket, vagy lerajzolhatjátok. Dávid király is lejegyzi hosszú életének tanulságait, méghozzá költői ének, zsoltár, imádság formájában. Nem titkolja el a botlásait és bűneit, de leginkább Isten nagyságáról és szeretetéről énekel. Mi is az ő szavaival hálát adhatunk ma sok mindenért, és dicsérhetjük Isten nagyságát, hogy erre a napra elérhettünk. Én a pünkösdi Isten tiszteletünk óta azért is hálás vagyok, hogy ezt veletek együtt tehetem. Így adjunk most hálát imádságban Istennek. Imádkozzunk! Drága Urunk, olyan sok minden történt velünk az elmúlt hónapokban, amivel most hozzád fordulhatunk. Köszönjük, hogy megőriztél, sőt, növeltél minket testben és lélekben. Köszönjük a tudást, amit megszerezhettünk, a szép élményeket, amiket átélhettünk, a fejlődést, amit megtapasztalhattunk. Köszönjük a korlátokat is, amelyeket talán azért kaptunk tőled, hogy legyenek céljaink, amikben fejlődhetünk még. Köszönjük tanáraink olykor korholó mondatait is, amikből legalább annyit tanulhattunk, mint dicséreteikből. Kérünk, áld meg az előttünk álló nyarat, ajándékozz meg minket sok szép és értékes pillanattal. Vigyázz mindannyiunkra, hogy amikor újra találkozunk ezen a helyen, öröm szülessen a szívünkben, hogy újra láthatjuk egymást. Ámen. Talán nem mindenki tudja itt a jelenlévők vagy a szülők közül, hogy az idén megtanultuk a mi atyánkot német nyelven. És én most azt szeretném kérni, hogy így mondjuk el,
aki nem tudja, természetesen mondhatja magyarul is. Imádkozzunk. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Az élet Istene ajándékozzon meg titeket, kicsiket és nagyokat, a pihenés gondtalan élményével, a körülöttetek lüktető élet örömeivel, barátokkal, társakkal, és sok-sok megerősítő, gazdagító találkozással az előttünk álló nyár során. Ámen. Most pedig kérem, hogy énekeljük el az új hálaének áldja Istent kezdetű énekünket, és hadd kérjem azt, hogy ha csak fele annyira éneklitek lelkesen, ahogy a pünkösdi istentiszteleten, akkor szerintem mindenki fogja érezni, hogy ott valami csoda történt. Új hálaének áldja Istent, a teremtés urát, ő hívott mindent életre, s a szeretete mindig vár. Új hálaének áldja Istent, a békesség urát, ő otthonába hív minket, s a céltalan is rátalál. És minden ember És minden pillanat, és minden ország nemzet, és minden gondolat, és együtt minden újjon ember, földön minden nép a teremtőjéről beszél. és minden perc és minden pillanat, és minden ország nyelv és nemzet, minden és gondolat, együtt minden újjon ember, földön minden nép a teremtőjéről beszél. új hálaének áldja Istent, ki nékünk megbocsát, ő nem hagyott bűneinkben, és értünk őt szent fiát. Már minden egyes ember áldja a menny és föld urát, őt Jézusban megtalálja a megszabadított világ. És minden ember, perc és minden pillanat, és minden ország nyelv és minden gondolat, és együtt minden újjon ember, földön minden nép a teremtőjéről beszél. és minden perc és minden pillanat, minden nyelv és minden gondolat, minden ember, minden nép a teremtőjéről beszél. Tisztelettel köszöntöm Kovács Ferenc tagintézményigazgató urat, Jászberényi Zoltánné igazgatóhelyettes asszonyt, Schaller Bernadett iskolalelkész asszonyt, kollégáinkat, tanulóinkat, kedves szülőket tanévzáró ünnepélyünkön. Kérem, hallgassuk meg Hosszú Lea Viktória 5. B-osztályos tanuló előadásában Váci Mihály Még nem elég című versét. Váci Mihály, még nem elég. Nem elég megborzongni, de lelkesedni kell. Nem elég fellobogni, de mindig égni kell. És nem elég csak égni, fagyot is bírjon el. Ki acél akar lenni, suhogni élivel. Nem elég álmodozni, egy nagy-nagy álom kell. Nem elég megérezni, de felismerni kell.
Nem elég sejteni, hogy milyen kor jön el. Jövőnket tudni kell. Nem elég a célt látni, járható útja kell. Nem elég útra lelni, az úton menni kell. Egyedül is, elsőnek, elől indulni el. És nem elég csak elindulni, de mást is hívni kell. S csak azt hívjon magával, aki vezetni mer. Nem elég a jóra vágyni, a jót akarni kell. És nem elég akarni, de tenni kell. A jó szándék kevés, több kell, az értelem. Mit ér a hűvös ész? Több kell, az érzelem. Ám nem csak holmi érzés, de seb és szenvedély. Keresni, hogy miért élj, szeres, szenvedj, remélj. Nem elég a világért, több kell a nemzetért. Nem elég a hazáért, több kell most népedért. Nem elég igazságért, küzdj azok igazáért, kiké a szabadság rég. Csak nem látják még, hogy nem elég, még nem elég. Ünnepségünk folytatásaként a tanév legeredményesebb tanulóinak adjuk át az alapítványi jutalmakat. Megkérem Jászberényi Zoltánnét, a Gyermekekért Alapítvány elnökét, és Kovács Ferenc tagintézményigazgató urat a díjak átadására. Alapítványi jutalmazásban részesül mesemondó, valamint rajzversenyek kiváló eredményéért Asztalos Salamon András, Szőcs Kála, Csabai Eliza, Csabai Nóra. Kérem, hogy jöjjenek ki. Megyei kézilabda diákolimpián elért eredményért Magyar Sára, Györfi Míra Panna, Hartmann Lara, Kovács Zsófia Gréta, Mihályi Hanna, Péter Flóra, Takács Gréta. Jöjjenek ki, gyertek ki! Megyei kézilabda, valamint megyei és országos úszás eredményért Hári Nóra. Kérem, hogy jöjjön ki. Megyei kézilabda és versmondó versenyek eredményéért Hosszú Lea Viktória. Tűzoltó, matematika, német versenyek, valamint túraversenyek eredményéért Bechtel Gellért Vendel, Dobai Tamás Sándor. Megyei és országos röplabda, valamint strandröplabda országos döntőben elért első helyezésért Bolla Jászmin, Hübner Dorottya. Megyei röplabda első helyezésért Csobot Maja, Pongrácz Dorka.
Matematika, német, röplabda és strandröplabda országos eredményért Krász Elizabeth Korina. Országos táncfesztiválon való kiváló eredményért Faragó Boglárka. Országos lövészversenyeken elért eredményért Gyergyói Máté Bende. Megyei és országos úszás diánkolimpián elért eredményért Illés Ábel, Mészáros Luca, Radics Lilla, Radics Gergő. Országos gyors korcsolya diákolimpián elért eredményért Metz Barna. Országos karateversenyeken való kiváló eredményért Nyitrai Fábián. Köszönjük szépen! A mai napon 151 tanuló visz haza kitűnő bizonyítványt. Az egész éves kitartó munkájukért könyvet, oklevelet és Bonyhádváros önkormányzatától ingyenes strandbelépőt kapnak. Jutalmukat az osztályteremben fogják megkapni. A kitűnő tanulókat osztályonként fogom felolvasni. Kérem, aki hallja a nevét, álljon fel. Első B-osztályból kitűnő tanuló lett Faragó Tamás, Haug Péter, Hút Linet, Kis Betta, Knipő Richárd, Kovács Eliza, László Dominika, Miklós Szofi, Mirko Lotti, Müller Soma, Nemes Luca, Paplauer Nándor Ferdinánd, Topolszki Áron. Tapsoljuk meg őket! Első C-osztályból Dávid Bella, Farkas Dominik Ramszesz, Györfi Réka Hanga, Hevér Ádám, Kincses Lianetti, László Zahíra, Marko Natália, Mihályi Zoé, Nagy Emília, Pap Emma, Sánta Marcell, Szabó Fanni, Vita Norina, Vita Norman. Tapsoljuk meg őket! Első D-osztályból Barabás Boglárka, Horony Dorka, Illés Dorka, Juhász Dóra, Kovács Töpfner Zita, Kővári Dániel, Máté Dorka, Németh Barna, Pál Jakab Nóra, Pásztor Sára, Pelcer Noémi. Második B-osztályból Fodor Johanna, Füredi Dusán, Jakab Zsigmond Imre, János Zsófia, Léman Benjamin, Rájsz Bella, Ríger Emese, Sebestyén Luca Zsófia, Szabó Milán, Szegedi Fanni, Szőcs Jana Szófia. Második C-osztályból Bece Melinda, Dávid Mirko, Eisenzer Barna, Garai Míra, Haramia Hanna Leona, Hollósi Tokodi Kristóf, Horváth Arina, Máté Liliana, Nyitrai Fábián, Sömjén Martin, Szabó Lara. Második D-osztályból Bittner Soma, Csöglei Tamás, Dékány Abigél, Fábián Ádám Attila, Golubár Anna, Gyalog Janka, Horváth Luca, Kovács Illés, Kozma Natasa, Mendrek Szofi,
Tamás Gréti, Vituska Geszte, Weissenburger Máté. Harmadik B-osztályból Apaceller Botond, Barabás Márk, Futár Rajmund, Hartmann Panka, Király Adrien, Kovács Flórián, Lovasi Noel, Rájs Sebastián, Ritz Zsombor, Szőcs Kála, Szőcs László, Taut Milla. Harmadik C-osztályból Bernhard Bálint, Erős Máté, Faragó Boglárka, Máté Dávid. Harmadik D-osztályból Balogh Dávid, Kincses Kolin Ábel, Máté Levente, Nagy Bence, Palkó László, Palkó Nóra, Pirgi Dominika Íris, Szarkali Letícia, Széles Emma. Negyedik B-osztályból Csopaki Nóra, Géjó Ábel, Herbert Ákos, Kis Nóra Gertrúd, Krausz Miriam Hanna, Lukács Luca, Lukács Zalán, Martonosi Hanna, Massa Gergő Olivér, Neszter Dominik, Tilman Zsófia, Vanya Kiara. Negyedik C-osztályból Domokos Bella, Hajas Mátyás Zoltán, Haskó Szabolcs, Kis Botond, Palló Hunor Lázár, Radics Lilla, Radics Gergő. Negyedik D-osztályból Albert Ármin Bendegúz, Böcz Imola Zea, Hartmann Lara, Horváth Dóra, Höfler Dávid, Kalász Izabella, Mihályi Hanna, Vanya Bendegúz. Ötödik évfolyamból kitűnő tanuló lett Csibi Emili, Hosszú Lea Viktória, Kovács Emília, Németh Anna, Ritz Benjamin, Tamis Attila, Tóth Levente, Bechtel Gellért Vendel, Hübner Dorottya, Király Olivér, Kosztancsek Flórián, Borbély Tamás Aszter, Vas Kamilla. Hatodik évfolyamból kitűnő tanuló lett Krász Elizabeth Korinna, Noé Zsanna, Werner Fanni, Barabás Blanka, Gyenei Kitti Hanna, Hetyei Sára, Németh Komlosi András Attila. Hetedik évfolyamból Jenei Sára Zsófia, Mándik Emma, Masa Hanna Nóra. Tagozatról Májer Martin Gábor, Szabó Tímea és Saub Gergő Pál. Az AMI grafika és festészet tanszék tanulói az idei tanévben is nagyon sok szép eredményt értek el a különböző rajzversenyeken. Felkérem Tanainé Guzorán Annát értékelje a tanszak éves munkáját. Nagy tisztelettel, szeretettel köszöntöm a szülőket, kedves kollégáimat és a gyerekeket. A 6. képzőművészeti tanszakon belül a grafika és festészet terület tanévét tulajdonképpen le tudjuk zárni. Ebben az évben 430 és 440 közötti pályamunkát készítettünk együtt. 15 országos, városi és megyei rajzpályázatra dolgoztunk, de azt gondolom, hogy a számok tükrén túl sokkal fontosabb az, amit alkottatok, ahogyan alkottatok, és pont ennek függvényében, ennek tükrében szeretném minden kisdiáknak, aki járt hozzám hétfőtől péntekig, minden egyes nap,
a foglalkozásokra, hogy végre eljött a nyár, és eljött a szabad alkotás lehetősége. Hiszen egész évben pályázatokra készültünk, alig tudtunk szabad teret biztosítani a szabad munkának. Kiemelkedő tevékenységet folytatott pár kisdiák, de emellett a bizonyítványotokban látni fogjátok a szaktanári dicséreteket, amit nektek majd az osztálytanító néni fog átadni. Szeretettel gratulálok mindannyiatoknak, és akkor most jöjjenek a diákok. Dicsérő oklevélbe részesül Reis Bella, a grafika és festészet tanszakon nyújtott kiemelkedő, főleg pályázati tevékenységért gratulálok. Ondrusek Zoé Hina, 5. tanuló, Pál Jakab Nóra, 1. osztályos tanuló, Dávid Mirko, 2. C-osztályos tanuló, Palkó Kata, szintén 2. tanuló, Futár Rajmond, 3. B-osztályos tanuló, és Vörösvácki Kevin, szintén 3. B-osztályos tanuló. Köszönöm szépen tehát minden kisdiák szorgos munkáját, kitartását, türelmét és a szülői támogatást. Szép nyarat kívánok, és szabad alkotást! A következő percekben a Krenclány tánccsoport Cverge csoportját láthatjuk Csizma Diáné énekes Piroska vezetésével.
kollégától szeretnénk most elköszönni, akik életük egy fontos állomásához érkeztek. Nyugdíjba vonulnak. Jó egészséget és szép nyugdíjas éveket kívánunk Aradi Valéria tanárnőnek és Németh Tibor tanár úrnak. Kérem, hogy jöjjenek. Kérem, hallgassuk meg Elke Brajling Zomerspász című versét Garai Míra második C-osztályos tanuló előadásában. Was man im Sommer so alles machen kann. Im Sommer kann man viele Sachen, die Kinder mögen, prima machen. So zum Beispiel barfuß laufen, sich ein Eis ums andere kaufen. Oder in der Sonne sitzen und dabei ganz mächtig schwitzen. Am Sandstrand hohe Burgen bauen und bei Nachbarn ein paar Beeren klauen. Mit Papa abends Bälle kicken, einfach in den Himmel blicken, Fahrrad fahren, Reisen machen, schwimmen gehen, blöden lachen, im Garten grillen und gut essen, Sommerfeste nicht vergessen. Die sind nämlich echt der Hit und der Sommer feiert mit. Most felkérem Kovács Ferenc tagintézményigazgató urat tanévzáró beszédének megtartására. Kedves diákok, tisztelt szülők, kollégák, vendégeink! Ahogy ma együtt állunk itt, a tanév végén egy különleges időszak zárul le, egy tanév, amely tele volt kihívásokkal, munkával, fejlődéssel és számos közös örömmel. Iskolánk evangélikus német nemzetiségi intézményként nem csak tudást ad, hanem értéket is közvetít. Hisszük, hogy a hit, a közösség és a hagyományok ereje irányt mutat gyermekeinknek ebben a gyorsan változó világban. Különösen büszke vagyok arra, hogy tanulóink nem csak a tantermekben, hanem a színpadokon, a sportpályán és a közösségi életben is helytálltak. Német nyelven, magyar szívvel, keresztény értékek mentén. Köszönet illeti pedagógusainkat, akik az egész évben szívvel, lélekkel végezték a nevelés és oktatás szolgálatát. Köszönöm a szülőknek az együttműködést, a támogatást és a bizalmat, mellyel gyermekeinket ránk bízták. És legfőképpen köszönöm nektek, kedves diákok, büszkék vagyunk rátok, minden erőfeszítés számít, a kis lépések is fontosak a nagy célok felé vezető úton. Most itt az ideje a megérdemelt pihenésnek, bízom benne, hogy a nyári szünet feltölt majd benneteket élményekkel, új inspirációkkal, és szeptemberben újult erővel térünk vissza. Áldott békés nyarat kívánok mindenkinek, Isten áldása kísérje lépteiteket, köszönöm figyelmüket! Megkérem Andorka Gábor főigazgató urat, hogy zárja le a tanévet. Hölgyek, urak, a jól megérdemelt aravás következik, úgyhogy a 24-25-ös tanévet lezárom.